Ezek azok a pillanatok, amikor az egyszeri motorsport rajongó nem igazán tudja, hogy melyik kezébe vagy melyik ujjába harapjon. Köszöntöm Önöket, hiszen a Hungaroringen ugye hamarosan kezdődik Mihály Norbi futama, a Hockenheim ringen pedig kezdetét veszi a DTM, a Német Túrautó Bajnokság 30. jubileumi szezonja. Adrien Tambay-jel a pole-pozícióban, a korábbi Forma 1-es pilóta Patrick Tambay fia életében először szerezte meg az első rajtkockát, aztán Marco Wittmann, Bruno Spengler, Antonio Felix da Costa és a további sorrendet olvashatják. Ami feltűnik első ránézésre, hogy többen választották a keményebb keverékű abroncsot, mint a lágyat a sárga kis rajz jelzi, és a másik nagyon fontos információ, hogy borzalmasan kezdődött a Mercedes számára a 30. DTM szezon, hiszen a legjobb Mercedes Gary Paffett, korábbi bajnok egyébként csak a 14., minden más márkatársa mögötte végzett a tegnapi kvalifikáción, amely kvalifikáción Antonio Felix da Costa a harmadik időt autózta, ott volt egy kis zavar az erőben, még az időmérőedzés legvégén, és kiderült az is utólag, hogy miért. Da Costa leggyorsabb körében 4 kerékkel elhagyta a pályacsíkot, ott, ahol nem lett volna szabad, ezért utólag elvették tőle azt az időt, és a 4. helyre esett vissza Adrien Tambay, Marco Wittmann és Bruno Spengler mögé. Tambay tehát életében először pole pozícióban, és ott van ugye Timo Glock a mezőnyben, Paul Di Resta, vagy éppen Vitali Petrov, ők ugye mind a hárman szereztek már tapasztalatokat a Forma 1-ben is, de a 30. DTM szezonban nem kevesebb, mint 7 korábbi bajnok ül most ott a volán mögött. Borzasztóan erős a mezőnye tehát a Német Túrautó Bajnokságnak, amelyben 3 márka versenyez egymással, az Audi, a Mercedes és a BMW. Itt van például az a Matthias Ekström, aki az 5. rajtkockából vághat neki a 42 körös futamnak. Van jó néhány új szabály idén a DTM-ben a tavalyihoz képest, majd megpróbálom ezeket önöknek elmagyarázni, és természetesen, hogy egy picit jobban értsük azt, hogy mi történik a pályán, majd megtesszük a megfelelő összehasonlításokat. Például egy másik túraautósorozattal, a WTCC-vel, tehát a túrautó világbajnoksággal, meg persze a Forma 1-jel is. Na itt van például Antonio Felix da Costa, ugye említettem, hogy a portugál fiatalember a 4. helyen zárt, ő az, aki nagyon áhítozott arra, hogy megérkezzen a Forma 1-be, és sokáig úgy volt, hogy ő lesz Daniel Ricciardo utódja a Toro Rossónál, aztán azonban nem jött össze neki, hiszen érkezett Daniel Kvyat, az orosz tinédzser, és kipöccintette őt erről a helyről. Bruno Spengler, ő tehát a harmadik, ő is egy korábbi bajnok egyébként, 2012-ben a képen látható kanadai úriember nyerte meg a Német Túrautó Bajnokságot. Marco Wittmann a második rajtkockában a BMW-vel. Ugye ami még érdekes a DTM-ben, hogy csapattársaknak is lehet eltérő festésű autója, tehát egy nagy színkavalkát, hogyha majd esetleg fölülről ránézünk a rajtrácsra, még csapattársak is teljesen eltérő színezésű és festésű és szponzor feliratokkal ellátott, vagy támogatói logókkal ellátott autókkal versenyezhetnek. Adrien Tambay pedig íme ő szerezte meg a pole pozíciót, mondom még egyszer, soha nem indulhatott ilyen előkelő helyről Adrien Tambay, akinek az édesapja tehát a Forma 1-et is megjárta, sőt, annak idején 2 futamot is nyert a Ferrarival az 1982-es és 83-as szezonban. Mindössze 23 éves Tambay, egyébként nem ő a legfiatalabb a mezőnyben, hanem az a Pascal Wehrlein, aki a 20. évében jár mindössze, és egy Mercedes-szel versenyez. 15. lett Pascal Wehrlein egyébként, néhány perc van már csak hátra a rajtig. Alessandro Zanardi, Alex Zanardi a képernyő jobb oldalán Bernd Schneiderrel. Mr. DTM-mel fognak kezet. Bernd Schneider elképesztő sikereket ért el itt a Német Túrautó-bajnokságban, 5-ször nyerte meg ezt a szériát. Rengeteg futamgyőzelem, pole pozíció, ott szerepel tehát a rekordok oldalain, a rekordok könyvében, méghozzá általában a felsorolások első rubrikájában. Mike Rockenfellerre vadászik mindenki, ő az, aki tavaly nyert 2013-ban Audival. Egy nagyon szoros szezon végén sikerült neki győznie. Most azonban nem sikerült túlságosan jól számára az időmérőedzés, hiszen Rockenfeller csak a 10. rajtkockát szerezte meg. Miguel Molina volt még a nagy vesztese ennek a tegnapi kvalifikációnak, vagy hát az után az azt követő perceknek, hiszen a
Az időmérőedzés utáni gépátvételen nem ment át az autója, Molina autója, ugyanis egy kamera rögzítő állványt, vagy kis kart nem rögzítettek, és nem tettek jó helyre, sőt nem is szereltek föl az autójára, márpedig ez a szabályok ellen való, így aztán elvették tőle azt a bizonyos időt, amellyel a 6. rajtkockát szerezte meg, és a rajtrács legvégére sorolták vissza a spanyol versenyzőt, tehát Miguel Molinát, egyébként 25 éves és egy ABT Audi volánja mögött kezdi meg ezt a szezont itt Hockenheimben, a német túraautóbajnokságban. Elindultak a felvezető körre, 42 kört kell teljesíteniük, nagyjából 190 km a versenytáv, és egy nagyon fontos szabályváltoztatás ezzel kapcsolatban, hogy van kötelező boxkiállás, ugye hát mint a Forma 1-ben itt is föl kell tenni legalább egy körre, közben még egyszer megnézhetik a rajtrácsot és a kvalifikáción elért időket. Szóval föl kell tenni mindkét keverékű gumit, a jobb tapadást biztosító, de gyorsabban kopó lágyat, illetve a keményet is. A megkötés azonban az, hogy ezt az egy kötelező kerékcserét, amikor tehát gumikeveréket váltanak, vagy azt is váltanak a versenyzők, ezt a Mercedes lelátó milyen szépen készült, a Mercedes pilótáknak a rövid névjelöléseit rakják ki élőképpen, ha jól látom, így van. Szóval a verseny második harmadában kell kötelezően kiállni erre a kerékcserére, ami egy 42 körös futam esetén ugye a 14. és a 28. kör közé tehető. Ezeket a szabályokat, ezt is és még jó néhányat azért vezettek be a DTM-ben, hogy a nézők számára még követhetőbb és egyértelműbb legyen az, hogy mi történik a pályán, és valóban ne a taktika alapján, ne a box utcában, hanem a pályán kerék a kerék elleni csatákban dőljenek el a futamok. Szóval a 14. és a 28. körben Nico Rosberg vendégeskedik a Mercedesnél. Jobban kezdett a Forma 1-es csapat, mint a DTM különítmény a gyár részéről, maradjunk ennyiben. Szóval a 14. és a 28. kör között kell majd kiállni erre a bizonyos kötelező kerékcserére, és ami még nagyon fontos, hogyha esetlegesen bejönne a safety car, a biztonsági autó, akkor a safety car fázist, azt az időszakot nem lehet erre a bizonyos kötelező gumigarnitúra váltásra felhasználni, akkor viszont, hogyha valakinek nincs kedve kijönni, akkor még 5 köre van a safety car után, hogy végrehajtsa ezt a kerékcserét, és ilyenkor nem baj, hogyha ezen a bizonyos második harmadon esetleg néhány körrel túlcsúszik. Toto Wolff, a Mercedes-Benz Motorsport igazgatója, elődje Norbert Haug is ott van a helyszínen, azonban televíziós szakértőként, az ARD televízió munkatársaként. Nos tehát, kedves nézőink, akkor a 30. jubileumi DTM szezon néhány másodpercen belül megkezdődik. Hockenheimben 18-szor indul itt a DTM idénye. Nézzük, hogy kinek hogyan sikerül a rajt. Jobb oldalon tehát Adrien Tambay, a fekete Playboy festésű autóval, Marco Wittmann mellette, a mögöttük levő sorban Bruno Spengler és Antonio Félix da Costa bal oldalon Red Bull festésű BMW-vel. Itt van Adrien Tambay a pole pozícióban. Nincsen rajtaautomatika ezekben az autókban sem, a kézifékkel kell játszani, és Adrien Tambay úgy tűnik, hogy jól kapja el a rajtot. Viszont Wittmann veszíti pozíciót, Antonio Félix da Costa pedig szélesre veszi egy kicsit a pályát, meg Augusto Farfus is azzal a zöld festésű BMW M4-jel. Szóval Félix da Costa megpróbált elkerülni az ütközést, és nagyon jól tette, hogy egy kicsit kiszélesítette az első kanyart, mert komoly veszélye volt a koccanásnak. Matthias Ekström ott jobb oldalon, ő is küzd a mezőnyben, korábbi bajnokként, ráadásul kétszeres bajnokként, de szorosan vannak egymáshoz, de közel vannak egymáshoz, ez igen! 3-an, 4-en, 5-en egymás mellett, és megpróbál beszúrni azzal a sárga autóval Timo Glock, aki most javított néhány pozíciót. A 9-ről indult Timo Glock, és mintha most tudott volna előzni. Matthias Ekström a mezőnyben az Audival, és a zöld sárga festésű szintén Audival Mike Rockenfeller, a bajnoki címvédő.
ő is javít most egy pozíciót. Eljönnek tehát a rajtól Tambay, Wittmann, Spengler, Da Costa a 4., Mortara pedig az 5. helyen, de talán Matthias Ekström már őt is meg tudta előzni, és itt még mindig megy a helyezkedés a háttérben. Farfus a 11., Green a 12. Hopp, ott valami olyan füstöt hány, amit nem lenne szabad neki. De keményen helyezkednek, mindenki kiteszi a vállát, nem szégyellősek ám. Mindenki próbál pozíciót fogni. Nico Müller az utolsó helyen, a 23. helyen. Ott valami történhetett a svájci újonccal. Tambay és Wittmann az első 2 pozícióban, és már is meglépni látszanak. Bruno Spengler a 3., Antonio Felix da Costa a 4., és aztán Timo Glock följött az 5. helyre. Glock, aki a tavalyi szezonban, a szezon záró futamon ugyanitt ezen a pályán, Hockenheimben megszerezte pályafutása első DTM-es győzelmét, egyébként ugye tavaly kezdte DTM karrierjét az egykori Forma 1-es pilóta, szenzációsat rajtolt. És közben a 21-es rajtszámú autónak beintették a fekete-narancssárga zászlót, ami azt jelenti, hogy ha még egy picit rosszalkodik, akkor végleg kizárják a versenyből. Ő nem más, mint Daniel Juncadella. A 23 éves spanyol, a Mücke Motorsport Mercedesét kormányzó spanyol versenyző. Itt van Spengler. Spengler a 3. helyen autózik, illetve egy kicsit visszaesett, és már csak a 6. Da Costa följön a 3. helyre. Mortara, Ekström, Rockenfeller, Tomczyk, Farfus és Gary Peffett a további sorrend a második körben. A 3. körtől lehet majd használni az állítható hátsó szárnyat, csak úgy, mint a Forma 1-ben, ám a száguldó cirkusszal ellentétben nincs előre kijelölt előzési zóna, DRS zóna, hanem egyszer egy kör alatt bárhol használhatják a versenyzők a DRS, de csak az üldözők, és csak akkor, hogyha 2 másodpercen belül vannak az üldözötthöz képest. Jamie Green pedig föladja a versenyt, nincs értelme folytatni, ott a bal eleje az autónak. Igen, csak megsérült, és Marco Wittmann közben átveszi a vezetést. Adrien Tambaytól Marco Wittmann az érre ugrik a BMW-vel. BMW, Audi egészen közel egymáshoz, és Wittmann átveszi a második körben a vezetést, de Tambay megpróbál visszatámadni. Adrien Tambay életében először indulhatott pole-pozícióból, és most elveszíti a vezető helyet, hiszen Marco Wittmann megelőzte őt. ...25 éves Marco Wittmann, az RMG BMW versenyzője, német go-kart bajnok korábbról, és ez egy gyönyörű előzés, szélárnyékból kibújva, még nem a DRS segítségével. Hopp, egy picit ott szélesre csúszott Wittmann, de legalább annyira, amennyire Adrien Tambay is. Rácsúszott a rázókőre Marco Wittmann, aki tehát korábbi német go-kart bajnok, go-kart Európa bajnoki 5. helyezett, Forma 3 Euroszériában is versenyzett, 2-szer volt második. 2013 óta van a DTM-ben, tehát tavaly kezdte meg DTM-es pályafutását. Marco Wittmann, és egyszer már volt pole pozícióban is karrierje során. Da Costa visszaesett a 4. helyre, ha jól látom. Nem, az Ekström volt, bocsánat. Da Costa a 3., Timo Glock már a 4., Timo Scheider az 5., Eduardo Mortara, Spengler, Ekström a további sorrend. Itt pedig a többiek a darálóban. Augusto Farfus, Gary Peffett, jól megismerhető az autója Peffettnek, és mostantól lehet használni tehát az állítható hátsó szárnyat. Kék-sárga festésű Euronics szponzorált Mercedes-szel hajt Gary Peffett, a sorozat 2005-ös bajnoka, korábbi Forma 1-es tesztpilóta. Na, itt jön Timo Glock, és az ő célkeresztjében már Antonio Felix da Costa tűnik fel.
Glock mögött pedig Timo Scheider. Itt jön Da Costa, ott mögötte Glock és Scheider. Ez tehát a sorrend, a negyedik, ötödik, harmadik, negyedik, ötödik helyen egészen pontosan. Glocknak van most nehéz dolga a húsdarálóban, hiszen legalább annyira kell majd a tükröt is figyelnie, mint amennyire az előzési lehetőségeket keresgélnie Antonio Félix Da Costán. A pontozási rendszer egyébként pontosan ugyanolyan, mint a Forma 1-ben. 25, 18, 15 és így tovább, még a 10. helyen végző pilóta is kap egy bajnoki pontot. És a DTM szervezői figyeltek arra, hogy elkerüljék a Forma 1-es világbajnoki futamokat, egyetlen verseny sem ütközik Forma 1-es futammal, miközben Gary Paffett veszített egy pozíciót. Itt pedig Timo Glock megelőzi Timo Scheidert, Timo Scheider támadja, Glock még nem előz, sőt most inkább a védekezésre kell a németnek figyelnie, hiszen Timo Scheider támadja őt, és most már nagyon közel van hozzá. Timo Scheider vajon használta-e már a DRS-ét ezen a körön, mert ha igen, akkor csak egyszer használhatja, többször nem nyithatja a hátsó szárnyat. De a pilóta döntheti el, hogy a kör mely részében szeretne ezzel az aerodinamikai előnnyel élni üldözőként. Glock és Scheider csatázik a negyedik körben, ez még egy izgalmas meccs is lehet. Közben Mogyoródon Mihály Norbi javított egy pozíciót. A 7-ről indult, most a 6. Timo Scheider most egy picit leszakadni látszik Timo Glockról. Glock az időmérő monitor szerint 1,5 másodpercre van Da Costától, ami azt jelenti, hogy a pálya általa megválasztott pontján ő is használhatja a DRS-t. És használja is, most mind a kettő autó nyitva a DRS, vagy legalábbis más pozícióban van. De a kérdés az, hogy ez elég lesz-e a védekezéshez Timo Glocknak. Egyelőre ő van előrébb, így van, és megtartja a pozícióját, a 4. helyet a német versenyző. Igazán élvezetes csata Timo Glock és Timo Scheider között. Timo Scheider ugye 2008-ban nyert először bajnoki címet, aztán a rákövetkező évben megvédte az elsőségét, tehát kétszeres bajnokként üldözi az egykori Forma 1-es pilótát. 480-500 lóerő közötti teljesítményt tudnak a motorok ezekben az autókban. 500 Nm-es a forgatónyomatékuk, 4 literes V8-as szívómotorokkal szerelték föl ezeket a gépeket. Borzasztó nagy tapadást produkálnak. A padlólemez, a diffúzor, a hátsó szárny, a splitter ugye az autó elején mind-mind azt szolgálja, hogy betapadjanak a kanyarokban. Robert Wickens nézelődik. A 11. helyen. Mögötte pedig Farfus. Támadó pozícióban Mihály Norbi egykori ellenfele. Martin Tomcsiknak kell védekeznie Wickenssel szemben, ugye Martin Tomcsik is nyert DTM-et 2011-ben. Elképesztő a helyezkedés. Tomcsik-Wickens csata. És Tomcsik elveszíti a pozíciót Wickenssel szemben. Robert Wickens följön pontszerző helyre, a 10-re. Itt pedig egy visszajátszás, Timo Glock Timo Scheider ellen eddig tudta tartani magát. Ez meg az iménti Wickens Tomcsik helycsere, de lehet, hogy Wickens visszaelőzte Tomcsikot.
Vitalij Petrov az utolsó helyen autózik, de hát a korábbi Forma 1-es pilóta, az orosz versenyző elmondta, hogy a tapasztalatgyűjtés a célja ebben a szezonban. Össze kell még szoknia a Mercedes-szel Vitalij Petrovnak. Eredendően 1110 kg a minimális súlyhatára ezeknek az autóknak versenyzővel együtt, viszont most minden autó 1120 kg-mal kezdte meg a szezont, hiszen már 10 kg ballasztot beletettek mindegyikbe, és a következő futamtól majd azzal fognak játszani, egy meglehetősen bonyolult képlet alapján kiszámítják, hogy melyik márka hogyan teljesített, és amelyik autó túl lassú, vagy csapat túl lassú, azt egy picit könnyebbé teszik a következő verseny hétvégére. Akár 5 kg-tól is meg lehet szabadulni, hogyha túlságosan lassú egy gyártóautója. A Mercedesek minden bizonnyal élhetnek majd ezzel az előnnyel a következő verseny hétvégén. Egészen kemény csatában Wickens, pedig Christian Vitoris. Ő a 12. jelen pillanatban. Vitos mögötte, Vitoris mögötte Farfus. Korábban egykori Forma 1-es pilóták fordultak meg ebben a sorozatban. Csak hogy a közelmúltból hozzak néhány példát, David Coulthard vagy éppen Ralf Schumacher is indult DTM futamokon, és Ralf Schumacher érdekelt olyannyira, hogy csapatfőnökként van ott a helyszíneken. Timo Scheider 5 helyet javított, Timo Glock 3-at, Nico Müller rontott 8-at, ő volt a nagy vesztese ennek a rajtnak. A 8. körben készítünk egy mérleget. Bruno Spengler és Robert Wickens csatáznak egymással a 8.-9. pozícióban. Ez még egyszer a rajt. Glockot érdemes figyelni a képernyő bal oldalán, bár mintha beragadt volna, mert ott Rockenfeller kivágott mögüle, de ennek ellenére jó sokat tudott hozni a rajt pozíciójához képest. Bruno Spengler jött el még jól a rajtnál, a rajttól. Marco Wittmann pedig átmenetileg elveszítette a második pozíciót, aztán visszaszerezte. Ezt a képet, itt jött sokat előre Timo Glock. Ez nagyon szemfüles volt belső íven, 3 vagy 4 helyet legalább Spengler rajtja. Ugye ő a 3. helyről vágott neki a futamnak, és bejött a második pozícióba, de aztán Wittmann visszaszerezte, itt jön jobb oldalon Marco Wittmann. Aki tehát lágygumin rajtolt, az Timo Scheider, Christian Vitoris, Robert Wickens, Tambay, a pole pozícióból Timo Glock, Antonio Felix da Costa, Jamie Green és Marco Wittmann. Ugye Green már feladta a futamot, ki kellett állnia, valószínű a rajt után sérült meg az autója, és kiállni kényszerült a második körben. Árgus szemekkel figyelik elsősorban a közvetítést és mondjuk az időket, a köridőket, más nem nagyon tudnak nézni, ugyanis telemetriai rendszer nincs ezekben az autókban, tehát nem látnak élő paramétereket, ellentétben mondjuk a Forma 1-jel az autóról. A pilótának kell éreznie mindent és rádióznia rengeteget a csapattal. Marco Wittmann vezet, Adrien Tambay a második, Da Costa a 3., a sorozat újonca, Timo Scheider már a 4., Timo Glock pedig az 5. helyen autózik. Wittmannról és Edoardo Mortáráról egy összehasonlítás.
egymáshoz képest hogyan teljesítenek. 10. körben járunk, és akkor a 14. lesz az, amikortól meg lehet kezdeni a kötelező kerékcseréket, boxkiállásokat. Edoardo Mortara folyamatosan faragja a hátrányát, igen, 10-9-8, akkor folyamatosan nő a hátránya Mortarának Wittmannhoz képest. Marco Wittmann óriási tempót diktál. Persze teheti, hiszen a jobban tapadó lágy abroncsokon vágott neki a 42 körös futamnak. Ezeket a lágygumikat maximálisan a verseny felében lehet használni, tehát 50%-ában, viszont meg lehet osztani, hogyha több boxkiállást terveznek. Ott a műfű. Mondtam volna, hogy nem tesz jót az autóknak, de ezt viszonylag gyorsan rövidre zárták. És megszüntették a fennálló problémát. Wickens és Ekström csatája. Robert Wickensnek kell védekeznie Matthias Ekströmmel szemben, íme ő látható a képen. Ekström is nyert már bajnokságot. Íme erről a csatáról egy visszajátszás. Szóval Ekström 2004-ben és 2007-ben volt a sorozat bajnoka. N-csoportos rally futamot tudott nyerni, rally versenyeken is feltűnt Matthias Ekström. A svéd versenyző 36 éves, már 2001 óta itt van a német túraautóbajnokságban. 19 pole-pozíció áll eddig a neve mellett, és 17 győzelem. Ezzel az örökranglistán a 6. helyen Matthias Ekström. Rockenfeller a 11. íme a bajnoki címvédő. Mondanám, hogy nyitott hátsó szárnya a Rockenfeller, de nincs nyitva az a hátsó szárny, más pozícióban van, hiszen itt nincs két lap, egyetlen egy van, amelynek a pozíciója változhat. A képen látható úr pedig a Forma 1-et is megjárta, méghozzá Timo Glockkal, neki is volt a versenymérnöke korábban, most az Audi csapatvezetője. Wittmann vezet, Adrian Tambay a második, Da Costa, Scheider, Glock, Mortara, Wickens és Ekström az első 8 sorrendje. Pontszerző helyen még Vitoris és Bruno Spengler. Itt jön Spengler a 10. helyen. 2012 bajnoka a BMW-vel. Tizennyolcadszor rendezik a szezonnyitó futamot itt Hockenheimben, de összesen a 73. DTM futamot rendezik már a nagymúltú német pályán. A Mercedes hazai pályáján éppen ezért volt nagyon kellemetlen a tegnapi nap a stuttgartiak számára. Nem sikerült jól a kvalifikáció, a mezőny második felében végzett az összes pilóta. Egy futamra körülbelül 70-80 kg üzemanyagot visznek magukkal. Tankolni 2012 óta nem lehet a DTM-ben újra tankolni futam közben. Egyébként pedig 118 literes egyentankot szereltek ezekbe az autókba. 98-as oktánszámú üzemanyaggal mennek. 6 sebességes szekvenciális váltó van az autókban. Egy hátrafele fokozattal, tehát 6 előre, egy hátra. Tomcsik fedélzeti kamerájából figyelhettük, ahogy megint bekerül oda a forgalomba. A 12. helyen előtte Spengler autózik, itt pedig Rockenfeller előzése Bruno Spenglerrel szemben. Bajnokok egymás közt. Rockenfeller ezzel följött a 10. pontszerző helyre.
Spengler pedig értelemszerűen kiesett onnan. Martin Tomcsik 12-ként. Augusto Farfus jön mögötte a zöld-kék festésű BMW-vel, az M4-jel. Éppen panaszkodni kezdtem volna, hogy milyen hamar elveszik ezeket a belső kamerás felvételeket, pedig borzasztóan élvezetesek, de most megkapjuk. Tomcsiknak előre és hátra is figyelnie kell. És akkor mostantól elkezdhetik majd a kötelező boxkiállásokat, jön az üzenet, hiszen megérkeztünk a 14. körbe, elindul a verseny második harmada, egészen a 28-ig. Most bármikor végrehajtható a kötelező boxkiállás. Nagy kérdés egyébként, hogy milyen futamokat fogunk látni, még a versenymérnökök és a pilóták számára is ezekkel az új szabályokkal, de hát természetesen majd letisztulnak, ahogyan haladunk előre a bajnokságban, amely egyébként 10 futamból áll. És jönnek a Hungaroringre is természetesen. Június 1-én, azt már többször elmondtuk, Tomcsik a 12. helyen autózik. Wickens gyönyörűen előzi Mortarát, Edoardo Mortarát, elől is tud maradni. Wickens átveszi a 6. pozíciót Mortarától. Robert Wickens, a HVA Mercedes kanadai versenyzője, 25 éves, ment a brit Forma 3-as bajnokságban, a World Series by Renault-ban, az F3 Euroszériában, 2010-ben a GP3-as mezőnyben második lett, 2011-ben pedig megnyerte a World Series by Renault bajnokságot, formaautózásból érkezik tehát, 2012 óta tagja a DTM mezőnyének, van egy győzelme és egy pole pozíciója itt a német túrautó bajnokságban. Gary Paffett támadó pozícióban, itt aztán szépen egymásra akadtak jó néhányan, 2, 4, 6, hát 7-en legalább. A sárga-kék festésű Mercedes-szel támad Gary Paffett. Itt pedig Da Costa és Timo Scheider csatája, mert hogy Timo Scheider most már a dobogóért támadja Antonio Félix Da Costát. Nincs könnyű versenye a portugál újoncnak, de hát teher alatt nő a pálma, ahogy mondani szokták. Timo Scheider pedig kétszeres bajnokként támadja az újoncot, minden tapasztalatát fölhalmozva és fölhasználva ezeken a métereken a 15. körben. 465 000 másodpercről 345 000-re csökken a különbség Da Costa és Timo Scheider között. Elkeseredett küzdelem a 15. körben. Ezt a támadást még visszaverte Da Costa. Gyönyörű szépen tartotta meg a pozíciót. Gary Paffett közben Joey Hendet előzte meg, és feljött a 14. helyre. Mi volt itt? Atyavilág! Elképesztő a verseny. A rendező alig győzi visszavágni nekünk az izgalmasabbnál izgalmasabb csatákat. Azzal a lendülettel Gary Paffett el is veszített egy pozíciót legalább. De figyeljük Timo Scheidert. Ahogyan Antonio Félix Da Costát kergeti. Közben a Hungaroringen Müller, López, Monteiro a befutó. Mihály Norbi a 6. helyen jön be az első versenyen, tehát itt a Hungaroringen a WTCC Túrautó világbajnokság magyar
futamán az elsőn, hiszen jön még egy másik majd. Egészen közel van, most már ki is bújik szélárnyékból Timo Scheider, de még mindig nem tudja megelőzni Da Costát. Da Costa szenzációsan tartja maga mögött a kétszeres bajnokot. A 16. kör. Mostantól bármikor jöhetnek kereket cserélni, egészen a 28-ig. Da Costa védekezését figyelik a BMW-nél. Timo Scheider ugye az Audi pilótája. Itt van Da Costa, itt pedig Scheider. 2000-től van itt a mezőnyben Timo Scheider, 36 éves, borzasztó tapasztalat, 14. szezonját kezdte meg. Az élen nincs változás, Marco Wittmann vezet, Adrien Tambay a második, itt jönnek Da Costa és Scheider. Mögöttük pedig Timo Glock figyel a sárga szörnyetekben, ahogyan ő hívja a BMW M4-esét. Vitoris. Christian Vitoris Edoardo Mortarát támadja a 7. pozícióért. És lehet, hogy meg is tudja előzni, hiszen nagyon közel van most már Mortarához. Szép kis csata ez is. Christian Vitoris, 25 éves, a HV, a Mercedes versenyzője, nem tud beszúrni egyelőre Mortarának. 2006-ban és 2007-ben a Mortarát üldöző Christian Vitoris megnyerte az A1 Grand Prix bajnokságot, nem mással, mint Nico Hülkenberggel egy csapatban. Ugye ez volt az, amikor nemzetek versenyeztek egymás ellen. Ment ő is az Forma 3 Euros szériában, 2 szezont a GP2-es bajnokságban is, 2011 óta pedig itt szerepel a német túrautó bajnokságban. Van egy pole pozíció a neve mellett. Marco Wittmann senkitől nem zavartatva a 18. körben is vezeti a futamot. És Timo Scheider sikerül? Igen! Ebben a pillanatban Timo Scheider átveszi a 3. helyet, de vissza tudja szerezni Da Costa. Hogy sikerül a kigyorsítás? Nagyobb ívről indulhatott, szélesebben kezdhette meg Timo Scheider, és maradt tehát a 3. Timo Scheider följön a 3. pozícióba, és megelőzi a portugál újoncot. Da Costa lágy abroncsokon rajtolt, Timo Scheider pedig, ezt is mindjárt megmondom, ő is. Tapadási viszonyaik tehát nagyjából hasonlóak lehetnek a 19. körben. Timo Scheider a kép előterében, mögötte pedig Antonio Félix da Costa, és Timo Glock érkezik a kötelező box kiállást lebonyolítani. Önmagukat emelik fel ugye ezek az autók, sűrített levegővel működik a rendszer. Hajte, gyorsan fölmentek a fehér oldalfalú, fehér jelölésű Hankook gumik, ugye ezek a normál keverékű gumik, az elsődleges abroncsok, tehát a keményebbek, és gond nélkül lepörgették a kerékcserét Timo Glock csapattársai. Ő volt tehát az első, aki végrehajtotta a kötelező box kiállást.
Marco Wittmann és Edoardo Mortara között. Az első és a 8. helyen tovább nőtt a különbség 34,5-ről majdnem 38 másodpercre. És az érről Wittmann a boxban. Jön utána a második helyről Adrien Tambay is. Egyszerre tehát a box utcában. ,4 másodperc Tambaynél, Wittmannnál pedig 3 másodperc. Timo Scheider is lepörgeti, sőt Da Costa is a kerékcserét. Most nagy a forgalom a box utcában. Az a 3 másodperces kerékcsere az mindenképpen jónak mondható. Christian Vitoris is végrehajtja a kerékcserét, meg szinte mindenki. A 20. körben gondolják úgy, hogy most kell tehát megcsinálni. Ugye a nagy kérdés, hogy a kemény keverékű abroncsokon mennyivel lesznek rosszabbak a köridők, mert ha annyival, akkor még egyszer akár vissza lehet majd tenni a lágy gumikat. Figyelve arra, hogy összességében 21 körön át legyen fönt, hát akkor azok már nem kerülnek vissza a végére se, nem. Ugye meg lehet osztani ezt a bizonyos féltávot, amennyit maximálisan mehetnek a lágyabb abroncsokon a pilóták. De hát a 18-19. körben jöttek ki, hát meglátjuk majd a pozíciók és a köridők alakulásából, hogy érdemes-e még visszatenni a lágyakat. Egy utolsó 2-3 körös etap erejéig, nem gondolnám egyébként. Timo Scheider, Timo Glock, Antonio Felix da Costa a sorrend. Ugye ők már mindannyian voltak kint az élen, 1, 2, 3, 4, 5. Tehát az első 5 pilóta már meglátogatta a box utcát. Wittmann, Tambay, Scheider, Glock, da Costa. Akkor Glock került ki győztesen ebből a dologból. Mert hogy da Costa hozzá képest is rontott egy pozíciót. A portugál már csak az 5. Itt pedig jönnek szépen sorban a többiek Gary Paffett vezetésével. Wehrlein, bocsánat, Petrov, itt jön Vitali Petrov, Pascal Wehrlein és Gary Paffett, a korábbi bajnok is megkapta az új abroncsokat. Azt nézem, hogy ki nem volt még kint. Edoardo Mortara, Ekström, Rockefeller, Spengler, Tomcsik, Farfus a 6-tól a 11. helyig. Aztán a számítógépem tanulsága szerint Joey Hand, Di Resta, Martin, Molina és Müller sem látogatta még meg a box utcát, de mire ezt kimondom, már is újabb duó, sőt trió érkezik. Rockefeller is kijön, Ekström is kijön. A 22. körig húzták el tehát az első etapot, a 28-ig lehet végrehajtani ezt a box kiállást. Van tehát még azoknak is 6 köre, akik még nem voltak kint, de egyre kevesebben vannak ilyenek a pályán, mert hogy újabb 3, sőt 4 versenyző érkezik a box utcába. Augusto Farfus is megkapja a friss abroncsokat. Gyakorlatilag most már a teljes mezőny új gumikon. Hopp! Nico Müller kicsit nehezen indult újra, de megvan.
Hú, mekkora tumultus van. Maxim Martin, hoppá, nem rögzítették jól a bal elsőt. Maxim Martin BMW-jéről gurul le a bal első kerék. Vissza kell tolni az autót, vagy legalábbis gyorsan a sűrített levegőt rácuppantani és fölemelni azt. Maxim Martint kell visszatolni, és egy picit még dolgozni azon a kerékcserén. Na nézzük, mi történt. A bal elsőt figyeljék, integetnek, hogy nem jó. Majdnem össze is koccannak Juncadellával, Daniel Juncadellával, de aztán az ütközést sikerül elkerülni. Ott már integetnek a bal elsőnél, hogy gyere vissza, nem jó. Nem kapta el az anyát rendesen. Apropó anya, boldog anyák napját, köszöntjük az édesanyákat és a nagymamákat a Hockenheimi szezonnyitó futam közben, annak is a 23. körében. Martin Tomczyk a boxban. Hand Molina még nem volt kint. Ez sima ügy. 2,9 másodperc, az igen. Nagyon gyorsan dolgoztak Tomczyk autóján. Miguel Molina, ő is megkapta az abroncsokat, mint ahogyan Joey Hand is, tehát akkor a kötelező kerékcseréken túl van a teljes mezőny, és most majd az aktuális sorrendet fogjuk látni. Christian Vitoris a 7. helyen autózik. És Mattias Ekström támadja Vitorist. Mattias Ekström, a korábbi bajnok, kétszeres bajnok, svéd versenyző, már kibújt szélárnyékból, de még nem tudott beszúrni. Majd talán most Vitoris egy picit szélesre veszi a kanyart, és Ekström szemfüles módon bebújik Vitoris mellé a belső íven. Edoardo Mortara volt itt Vitoris előtt. Ekström pedig így előzte meg Christian Vitorist. Ekström egyébként többször nyert bajnokok tornáját is annak idején. Ugye, ahogy már említettem, 2004-ben és 2007-ben nyerte meg ezt a bajnokságot. 2 N csoportos rally versenyt is behúzott pályafutása során. Itt a DTM-ben van 19 pole pozíciója és 17 győzelme. Gary Paffettnek kell figyelnie a tükröt, mert mögötte Joey Hand nézi a lehetőséget az előzésre, és az időmérő edzésen úgy tűnt, bizony jól látszott, hogy a Mercedesek nem veszik fel a versenyt a másik 2 márka képviselőivel. Joey Hand ráadásul mondjuk úgy, hogy nyitott hátsó szárnnyal, és meg is előzi Gary Paffettet, a sorozat másik korábbi bajnokát. Ezt Joey Hand nagyon szépen csinálta. Följött a 14. pozícióba ezzel. Vajon vissza tud-e támadni Gary Paffett? A McLaren Mercedes Forma 1-es csapatának volt éveken keresztül a tesztpilótája, a brit 2005 bajnoka. Joey Hand 35 éves, az első amerikai, aki teljes szezont fut a DTM-ben, 2012 óta van itt a mezőnyben. A BMW RBM amerikaia. GT futamokon indult hosszú távú versenyeken, All Le Mans szériában. Viszonylag keveset formautózott pályafutása során. Itt pedig Da Costa és Timo Glock csatája, és bár a felirat szerint Glock van elől, ezek szerint valahol helyet cseréltek, és Da Costa megelőzte a németet.
Nézzük csak, igen, ez lesz az a pillanat, itt még Glock van elől. És aztán Antonio Félix da Costa gyönyörű szépen bebújik Glock mellé a belső íven. A 26. körben túl a kötelező boxkiállásokon Marco Wittmann vezeti a szezonnyitó hockenheimi futamot, Adrien Tambay a második, Timo Scheider a második, a sorozat korábbi kétszeres bajnoka, Antonio Félix da Costa, Timo Glock a negyedik, ötödik helyen, aztán Mortara a hatodik, Ekström a hetedik, Vitoris a nyolcadik, Robert Wickens és a címvédő Mike Rockenfeller vannak még az első 10-ben, tehát pontszerző helyen. Edoardo Mortara pedig faragott a hátrányán, több mint 3 másodpercet. Rockenfeller a bajnok autózik Robert Wickens mögött, és már keresgéli az előzési lehetőséget, alig hanem meg is találja. Külső íven gyönyörű szépen körbeautózza Wickenst. És még Bruno Spengler is nagyon szemfüles módon szinte kivezeti Wickenst a pályáról. Ide szorosan vannak egymáshoz képest, nagyon közel a másikhoz. És Spengler megelőzi Wickenst, aki nyilván azonnal megpróbált visszatámadni, de nem sikerült. Bruno Spengler is tehát javít egy pozíciót. Rockenfeller a 9., Spengler a 10. Spengler itt jön. Itt van az iménti előzés. Rockenfeller Wickenssel szembeni támadása, sikeres támadása, és milyen messziről érkezik Spengler, azt a mindenit. Nagyon szemfülesen, még ott szűkebben el tud fordulni. Megnézhetjük az ő fedélzeti kamerájából is ezt a pillanatot. Miguel Molina Vitali Petrovval szemben. Hoppá! Ez nem tett jót a kamerának se. Ott összeértek egy kicsit, és itt is mennyire közel egymáshoz. Augusto Farfus Wickens támadja. És Martin Tomcsik is ki tud bújni célárnyékból. Robert Wickens folyamatosan veszíti a pozíciókat. Megmondom azt is, hogy miért. Mert ő ugye opciós gumikon, tehát lágyabb abroncsokon rajtolt, de azután felkerültek, vagy azután fölkerültek a keményebbek, a többiek viszont most váltottak lágyabb abroncsokra, tehát jobb a tapadásuk. Martin Tomcsik üldözi Augusto Farfus, szóval Wickens nagyon nem jött jól ki ebből a stratégiai játékból, mert folyamatosan bukja a pozíciókat a többiekkel szemben. Wittmann, Tambay, Scheider, da Costa, Glock az első 5 sorrendje. Spengler. Spengler Vitorist támadja, Christian Vitoris támadja, méghozzá a 9. helyért. Íme. Bruno Spengler egyébként nyert már itt futamot, de Augusto Farfus is. Spenglert 2011-ben intették le győztesként, Farfust tavaly. És Spenglernek úgy tűnik, hogy kifizetődött a taktikája, mert hogy Vitoris is keményebb keverékű abroncsokon van, meg ráadásul Spenglert még az állítható hátsó szárny is segítette, úgyhogy gond nélkül megerőzte Vitorist, és jött föl a 9. helyre a kanadai. Augusto Farfus pedig már nagyon figyel, és ő is előz egyet. Christian Vitoris folyamatosan bukja a helyeket, azt a mindenit!
Vitoris 3 helyet gyakorlatilag 2 kanyaron belül, hiszen Martin Tomcsik is eljött. Itt jön Rockenfeller, villant ki a képből, aztán az üldözőboly. Itt van Tomcsik előzése. Hát ez a 3-as, ez szépen elment Christian Vitoris mellett. Vitoris csak a 12., pedig még a 9. volt egy körrel korábban. Tomcsik nézelődik Farfus mögött. Pontszerző helyért támadna Martin Tomcsik, aki szintén bajnoka ennek a szériának 2011-ben. Ő végzett az összetett élén. Farfus pedig próbál előre menekülni. Ki van előtte? Bruno Spengler. Spengler, Farfus és Martin Tomcsik nagyon egymáson. A 9., 10. és 11. pozícióban, akkor, amikor már csak 12 kör van hátra a szezonnyitó Hockenheimi futamából a német túrautó bajnokságnak, amelynek a 30. szezonja kezdődött meg. A teljes hétvégére egyébként 5 garnitúra elsődleges és 1 szett lágy, azaz opciós gumit kapnak a versenyzők. Ezt kell beosztani. Van egy szabad edzés, egy időmérő edzés, lehet gyakorolni a startokat szombaton néhány percen keresztül, és ugye van a futam. Szépen látszódott most az állítható hátsó szárny működés közben. Ekström villogtat, ahogy azt a túrautózásban megszokhattuk, vagy akár hosszú távú versenyeken. Matthias Ekström előtt Edoardo Mortara autózik. Mortara 27 éves, az AVT Audi versenyzője, az olasz pilóta gokártozott, aztán Forma 3 Euroszériában ment, és nem csak hogy ment, meg is nyerte azt a sorozatot 2010-ben. Forma autóval és GT versenyen is győzött Makaóban, amely ugye az autó sportos berkekben mindig egy elismert siker, vagy nagy elismerés vált ki. Hogyha valaki Makaóban bármilyen autóval, bármilyen futamon győzni tud, az már egy komoly képességekkel és tehetséggel megáldott versenyző. 2011 óta versenyez itt Mortara a DTM-ben, van 2 győzelme és 1 pole-pozíciója. Marco Wittmann pedig szinte már unatkozva autózik az élen, és már csak 11 kört kell teljesítenie ahhoz, hogy győztesként inthessék le. Nem nyert még futamot Marco Wittmann itt a DTM-ben. Nagy pillanat lenne. Adrien Tambay a másodiknak írják ki, de szerintem nem, ő a második, így van. Valószínű lekörözés volt itt közben. Bizony, a mezőny második felének tagjai már megkapják szépen lassan a köreiket. Hoppá, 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 hoppá. Ez Mortara lesz? Igen, Edoardo Mortara. Azt hiszem, hogy csak elfékezte, vagy ott valami más is okozhatta azt a füstöt. Nem, ez technikai hibának tűnik. Edoardo Mortara azonnal félrehúzódik a fűre. Nagyon higgadtan gondolkozva, nem veszélyeztetve a többieket, vagy azok versenyét. Sárga zászló, tehát ebben a szektorban Edoardo Mortara Jamie Green után másodikként kiáll. Hú, ott lerepült valami Mortara Audiáról. Lehet, hogy valamelyik rázókövet túl agresszíven vette, és egy picit jobban rácsúszott, akár arra a virsliszerű képződményre, amely a Hungaroringen is ott van, mondjuk a sikánnál, és már is a műszaki mentést kell intézni.
a sportbíróknak, a műszaki beavatkozóknak. A 32. körben 10 körrel a leintés előtt tehát Edoardo Mortara feladja a futamot. Martin Tomcsik azonban nem, Augusto Farfust üldözi. Előttük pedig Bruno Spengler autózik. Ez még itt egy jó csata lehet, hogyha ők hárman egymásra akadnak. Három BMW, ráadásul teljesen azonos autókkal. Mattias Ekström, hanyadik a svéd, 6. Timo Glock mögött, ott van előtte, itt jön Timo Glock a sárga autóval, Ekström pedig az Audival a 6. helyen halad. Marco Wittmann 2012-ben már tesztelt itt a DTM-ben, de tavaly óta aktív részese a futamoknak is. A 25 éves német, az RMG BMW versenyzője. Német gokart bajnok egyébként, és gokart Európa bajnokságról van egy 5. helye. Ekström fordul rá szépen a rajt célegyenesre. Egy 1:33.5.98-at autózott az utolsó körében Ekström, míg Glock 1:36.1-et, azt a mindenit. Ez azt jelenti, hogy 2,5 másodperccel körülbelül annyival ment jobb időt. 4 hiány, majdnem 3 másodperccel ment jobb időt egy körön, a legutolsó körön Ekström, mint Timo Glock. Azért mutogatják nekünk olyan sokat Ekströmöt, mert lehet, hogy hamarosan utoléri a németet, de Martin Tomcsikék is el vannak itt jól egymással, hoppá! Timo Scheider volt az? Igen, Scheider pörgött meg. Elnézést, hogy nem olyan gyorsan mondom, vagy nem mondom annyira gyorsan, hogy kit látok, de a szememnek még szoknia kell ezeket a festéseket. De hát Timo Scheider, a 2-szeres bajnok pördült ott meg, és veszített néhány pozíciót. Na nézzük csak, mi történt. Nyomás alatt tartott a Da Costa. Hoppá, össze is ütköztek! Hú, de szélesen kezdett el ráfordulni erre a kanyarra a Scheider. Da Costa már bebújt. Hát, szerintem ez a Da Costáé volt már, vagy a Da Costáé volt már ez a kanyar. Scheider olyan szélesen érkezett meg, hogy Da Costa azt hihette, hogy bőven elfér, és aztán ráhúzta Scheider. Ezt lehet, hogy vizsgálni fogják a sportbírók, vagy a sportfelügyelők, mert hát nem tudom, szerintem ez inkább Scheider sara volt. Nagyon szélesen indult, és Da Costa bedugta az autója orrát. Ott látszik is a bal eleje, hogy nem múlt el nyomtalanul ez a csata az autón, és lehet, hogy a kereket sem tudják emiatt rendesen föltenni, hiszen Da Costa kiáll friss abroncsokért. Igen, kemény gumik azok, kemény keverékűek, de nem fér föl. Eldeformálódott a kaszni annyira, meg talán még a felfüggesztés is egy kicsit. Na. Ez fönt van? Antonio Félix da Costa. Hát talán igen. Ezzel azonban vesztett nagyon sok pozíciót a portugál, tehát ennek a versenynek nagyjából vége is van számára. Közben egy visszajátszás. Mi történt Tomcsik előtt Spenglerékkel? Farfus és Spengler helyet cserélnek. Augusto Farfus előzött egy szépet, és följött a 8. helyre. Sőt, most már 7., mert Da Costa is kiesett. Legalábbis előlük. A 18-as rajtszámú autót, Antonio Félix da Costát megbüntetik. Ez érdekes. Nekem úgy tűnt, hogy Timo Scheider húzódott ki annyira szélesen, vagy a szélre, hogy legalább annyira hibás volt, mint Da Costa, de ezek szerint a versenybírók nem így látták. Úgyhogy Antonio Félix da Costát megbüntetik.
Igen, itt pedig Ekström és Glock, ahogy azt korábban említettem, Mattias Ekström szélvészgyorsan szágult, elképesztő tempót diktál a svéd, olyannyira, hogy javított egy pozíciót, és már a harmadik megelőzte Timo Glockot. Ekström folyamatosan 33-as időket autózik, előtte Adrien Tambay 35-7-et, tehát 2 másodperccel lassabb, és közel 2-vel a versenyben vezető Marco Wittmann is. Mattias Ekström, huha! Jön a svéd veszedelem, vagy a Stockholmi Express. Marco Wittmannhoz viszonyítjuk a különbséget, Mattias Ekström lemaradását 18,1 másodpercről 16,4-re csökken. Ekström mit csinál? Azt a mindenit, ugye ő lágyabb roncsokon van, tehát ezért tud jobb tempót diktálni. Itt jön Adrien Tambay, ő most a második. Na mennyi a különbség? Hát ennyi. Itt jön Ekström a harmadik helyen. Wittmann, Tambay, Ekström, de ha Wittmannnak nem is, Tambaynak lehet izgulni valója. 6 másodpercen belüli különbségről 4-re olvad a differencia. Mattias Ekström hihetetlen tempóval. Villogtatja a reflektorait, nyom ő mindent, amit csak lehet abban az autóban, most úgy tűnik, de leginkább a gázpedált. Szerintem 2 lábbal áll a gázon kis túlzással Mattias Ekström, elnézve a tempóját. Itt egy Mercedes a kép előterében, ez nem annyira érdekes, mert lekörözött versenyző. Itt jön Tambay, mögötte pedig Ekström a második és a harmadik helyen. De jó kis verseny lesz ez, sőt már ez egy nagyon jó futam egyelőre. 36 kört teljesített már a mezőny, van még hátra 6 a leintésig. És Ekströmnek minden esélye megvan arra, hogy esetleg a harmadik helyről még inkább javítson és még előrébb jöjjön a másodikra. Marco Wittmann érzésem szerint már nincs veszélyben, de Adrien Tambay még igen, mert a 4,9 másodpercről 2,6-ra csökkent a különbség. Ott valamit hibáztatott Ekström, mert ennél már volt kisebb különbség is kettejük között, de Ekström hihetetlen módon jön. Adrien Tambay, ha belenéz a tükörbe, akkor egy kék alapszínű autót lát, és nagy bánatára egyre nagyobban. 37. kör, 5 kör van még a kockás zászlóig, és Ekström már ott jön a háttérben, 1,8 másodperc a 4-0-ról. Szűk 2-re olvad a lemaradása, utol fogja érni Adrien Tambayt, egészen biztos vagyok ebben. Mattias Ekström hihetetlen tempót diktál, 1.35.8 volt Tambay, 1.33.6 Ekström ideje. 2 másodpercekkel megy jobb időt körönként Ekström, mint Adrien Tambay. 5 kör van még hátra. A kérdés most már csak az számomra, hogy mikor fogja megelőzni Tambayt, mert hogy megfogja a svéd a franciát, az egészen biztos. Mattias Ekström a lágyabb roncsokon, a jobban tapadó lágyabb roncsokon, de a kérdés az, hogy mennyire koptak el gyorsan ezek a gumik. .3 másodperc. Valamivel több, mint 3 másodperc, és akkor mostantól Mattias Ekström keresheti azt a pontot, amikor nyitja majd a hátsó szárnyat egyszer a kör folyamán, hogy mikor, az az ő döntése. És a következő féktávig ez a hátsó szárny olyan helyzetben van, ami nagyobb végsebességet biztosít. Nem bíz semmit a véletlenre, ott valami lerepült valakiről, Ekström meg is előzi Tambayt. Mattias Ekström följön a második pozícióba, Marco Wittmann vezet, Ekström most már a második, Adrien Tambay pedig visszacsúszik a harmadikra. Tambay nem ilyen futamról álmodhatott, hiszen a pole pozícióból vágott neki, életében először ennek a versenynek. 12 másodperces előnye van még Marco Wittmannnak, hát 4 kör alatt azt nem lehet ledolgozni.
még egy Matthias Ekström képességű és tehetséggel megáldott versenyzőnek sem. Azt nézem, hogy Adrian Tambay megpróbál-e visszatámadni, de nem fog tudni, annyival gyorsabb Ekström. Már le is szakítja a franciát magáról. 4 kör van még hátra, kedves nézőink, a DTM szezonnyitó hockenheimi futamából. Marco Wittmann vezet, a második Matthias Ekström, a harmadik Adrian Tambay. Ekström autója is látott egy-két mérkőzést, vagy csatát ez alatt a 38 kör alatt. Milyen régóta van már kiírva, hogy 38 kör? Nem tudom, beragadt a körszámláló, vagy... Na, most már 39. Annyira eseménydús a verseny. Rengeteg minden történik, akár egy kör alatt is. Augusto Farfus érkezik. Ő most a 7. jelen pillanatban. Itt Rockenfeller, aki Timo Glockot vette üldözőbe. Lágyabb abroncsokon. Rockenfeller azt a mindenit. 8 másodperce csökkentette a hátrányát 4,5-ről 3 kör alatt. Glock autóján is a keményebb keverékek vannak fönn, tehát itt is egy előzést fogunk látni, hiszen Rockenfeller keményebb keveréken indult, és a lágyat tették fel a kötelező boxkiállás során, tehát ez is egy viszonylag egyszerű előzés lesz Rockenfeller számára. A két német csatázik egymással, egyelőre Glock még meg tudta tartani a pozícióját, de csak mostanáig, hiszen jóval szűkebben tudott fordulni Rockenfeller, és elment Timo Glock mellett. 39. kör, Rockenfeller följön a 4. helyre. Itt a címvédő. Most buktak egy pozíciót a BMW-sek, és javítanak egyet az Audisok. Farfus. Ők jól el vannak itt egymással. Spengler üldözi őt, és Martin Tomczyk sincs leszakadva a duótól annyira. Tartogat-e még élvezetes csatákat és előzéseket ez a verseny, akkor, amikor már csak 2 kör van hátra a hockenheimi futamról. Tomczyk. Előtte Spengler előtt Farfus. 7., 8., 9. pozícióban ők, így ebben a sorrendben ők hárman. Itt van Ekström, mögötte Adrian Tambay. Ekström ugye korábban előzött, és érkezik Mike Rockenfeller. Mike Rockenfeller talán még elkaphatja Adrian Tambayt. Van még 2 köre rá, és Tambay nagyon visszalassult. Itt jönnek Tomcsikék. Ez a trió hosszú körök óta ebben a sorrendben gyűri egymást. És vélhetően nagyon élvezik a versenyt, mint ahogyan mi is, remélem. Matthias Ekström a 2. helyen, Tambay a 3. Ekström nagyon simán megelőzte Adrian Tambayt, és azóta tartja azt a különbséget, amit nagyon muszáj. És Wittmann már nem lesz meg Ekström számára, ez szinte biztos, ha csak Wittmannnal nem történik valami. Scheider, Farfus, Spengler, Tomczyk. A trió kvartettre hízik, hiszen Timo Scheiderre érkeznek meg Augusto Farfus vezetésével a többiek. Timo Scheider lágyabroncsokon rajtolt, ami azt jelenti, hogy most kemények vannak fönt az autóján, hogyha betartották a szabályokat, márpedig talán annyira ők sem balgák, hogy ne tartsák be ezeket a regulákat. Tehát
valószínű Farfusék el fognak vonatozni Timo Scheider mellett az utolsó előtti körben. Timo Scheider egyelőre az 6. helyen, de Farfus már nézelődik szélárnyékból. És külső íven próbálkozik, vagy most húzza belülre, és egy jobb kigyorsítással jobban betapad az autója, és egy picit összeérnek. Augusto Farfus egy picit elkapkodta, és összeértek. Timo Scheider és Farfus összeérnek, de nagyon nagy mázlia van Farfusnak, mert nem veszít pozíciót közben. Marco Wittmann megnyeri a 42 körös Hockenheimi futamot. Itt egy lekörözött Mercedes, aki érdekes majd, Matthias Ekström, aki szenzációs versenyzést produkálva a 2. helyet szerzi meg. Itt Hockenheimben Adrien Tambay dobogóra állhat, Rockenfellernek ennyi hiányzott a pódiumhoz. Aztán Glock az 5. és itt jönnek ők 4-en egymás után. Spengler, Tomczyk, Farfus és Timo Scheider, aki végül jó néhány pozíciót veszítve csak a 9. és kiszerez még pontot. Joey Hand, ő lesz a 10. Öröm a BMW-nél, mert Marco Wittmann megnyeri a szezonnyitó Hockenheimi futamot a DTM-ben. Itt van a győztes tehát, Marco Wittmann. Ő nyeri 1 óra 6 perc 40 másodperc alatt a 190 kilométeres futamot. Marco Wittmann első győzelme, ahogy azt korábban elmondtam, soha nem győzött még Marco Wittmann. Itt pedig az iménti összeakaszkodás Timo Scheider és Augusto Farfus között. Scheider bal elejével, az autója bal elejével eltalálja egy picit Farfust, aki nagyon el akart már menni, az amúgy jóval lassabb Scheidernél, és egy picit hamarabb húzta szerintem itt rá balra a kormányt, jobbra elnézést. Hú, de nagyon nagy mázlia van, hogy Farfusnak, hogy nem pördült meg, mert ebből akár egy megforgás is lehetett volna. Nézzék csak, majd most érkezik jobbra, ott egy picit hamar. Timo Scheider meg nem adta magát annyira könnyedén. Timo Glock így gratulál márkatársának, a szintén BMW-t kormányzó Marco Wittmannnak, aki második DTM szezonjának legelején megszerzi élete első győzelmét a német túrautó bajnokságban. Matthias Ekström lesz a második, Adrien Tambay pedig a francia a harmadik. Íme BMW győzelem, aztán 3 Audi, Ekström, Tambay, Rockenfeller, aztán jönnek a BMW, Glock, Spengler, Tomczyk, Farfus, Scheider, hol vannak a Mercedesek? Pascal Wehrlein a 11. és Gary Paffett pedig a 12. Nagyon lemaradtak a Mercedesek, nem kerültek a legjobb 10-be, ami azt jelenti, hogy a következő verseny hétvégére 5 kg-mal könnyebben készülhetnek majd, vagy indulhatnak majd azon a futamon, mint a mostani Hockenheimi szezonnyitón. Itt pedig a mezőny második fele, ketten búcsúztak, ketten kiestek, Edoardo Mortara és Jamie Green. Matthias Ekström, óriásit ment a svéd, nagyon szépen fölzárkózott, az hatalmas tempó volt, amit diktált. Rutinos mozdulattal kiugrik az autóból Ekström. Ha tornaversenyen lennénk, akkor néhány pontot ez is megérne. Itt a győztes, Marco Wittmann ünnepel a motorháztetőn. Ez egy nagyon tiszta verseny volt, mondja a helyi műsorközlő. Hát ebben nehéz belekötni, mert tényleg óriásit rajtolt Marco Wittmann. Annak is köszönheti egyébként, hogy viszonylag hamar letudta Adrien Tambayt, és maga mögé utasította a pole pozícióból induló franciát, és aztán a verseny elejétől nem adta ki az első helyet a kezéből. Óriási öröm Marco Wittmannéknál, hiszen életében először győz a német túrautó bajnokságban a 25 éves német.
mondanám, hogy hazai pályán, de ugye a német túrautóbajnokságban elsősorban német helyszíneken versenyeznek, és ugye itt Hockenheimben inkább a Mercedes van hazai közönség előtt, amely csapatnak és márkának nem igazán sikerült jól a szezonnyitó hétvége. Egyetlen autójuk sem került be a legjobb 10-be. Marco Wittmann tehát vezeti a bajnokságot, Ekström, Tambay, Rockenfeller, Glock, Spengler, Tomczyk és Farfus a további sorrend. Ez a sorrend értelemszerűen megegyezik a nyitófutam végeredményével. Marco Wittmann első DTM győzelme. Nagyon szépen csinálta. Rögtön a futam elején maga mögé utasította Adrien Tambayt, aki a pólból vágott neki a 42 körös versenynek, és ez kulcsmomentumnak bizonyult, mert aztán végig elő tudott maradni. Mattias Ekström óriásit versenyzett, nagyon jól is taktikázott a svéd. Úgy tűnik tehát, hogy az a stratégia a célra vezető. Norbert Haug gratulál most már televíziós szakértőként a versenyzőknek. Szóval azt tűnik célra vezetőnek, hogy a lágyabb abroncsokon indulnak, és utána akkor kiautóznak egy olyan előnyt, amelynek birtokában kényelmesen végrehajthatják a kötelező kerékcserét, és a keményebb keverékű abroncsokkal elautóznak a végéig. Hatalmas füstölős fékezés a csapatnak elsősorban. Ez a győzelem pillanata Marco Wittmann számára. 1 óra 6 perc és 40 másodperc alatt teljesítette ezt a 190 kilométert Marco Wittmann, és öröm a garázsban, és öröm a pitwallon, öröm a csapatnál, öröm a BMW-nél. De nem panaszkodhatnak az autisok sem, hiszen ők is egészen jól mentek. Ekström, Tambay, Rockenfeller, aztán Glock, Spengler, Tomczyk, Farfus, Timo Scheider, aki rengeteg pozíciót veszített a végén, és Joey Hand lett a 10., ő tehát még pontot tudott szerezni. Egyetlen Mercedes sem volt erre képes a szezonnyitó Hockenheimi futamon. Kedves nézőink, ez volt tehát a német túraautóbajnokság idei első versenye, és ha tetszett a verseny, akkor azt javaslom, hogy tartsanak velünk 2 hét múlva is, hiszen akkor folytatódik majd a bajnokság. Minden időmérőedzést szombat esténként, mondhatjuk így, az M2-es motorsport sávban valamikor fél 10 és 10 óra környékén felvételről nézhetnek meg, és minden futamot élőben közvetítünk vasárnap korai délutánonként az M1 képernyőjén. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy nem esik egybe, nem ütközik a Forma 1-es bajnoksággal a DTM szabályalkotói, lévén, hogy nem FIA rendezvény, tehát nem a Nemzetközi Automobil Szövetség égisze alatt rendezett versenysorozatról van szó. Szóval meg tudták azt tenni, hogy elkerüljék a Forma 1-et, így aztán nem kell egyik ujjunkba se harapni, hanem figyelhetjük akár mind a 2 bajnokságot is. Egy hockenheimi látképpel búcsúzunk, és azzal, hogy mi a végeredmény, és hogy hogyan áll a bajnokság, a 10 futamos versenysorozat a szezonnyitó hockenheimi futamot követően. Marco Wittmann élete első győzelmével vezet, 25 pontja van, Mattias Ekström nagyot versenyzett, 18 ponttal a második, Adrien Tambay pedig, aki ugyan pole pozícióból indult, de azért egy 3. hely még így is összejött neki. Rockenfeller éppen csak leszorult a dobogóról, Timo Glock lett az 5., aztán Spengler, Tomczyk, Farfus, Scheider és Joey Hand az első 10 sorrendje. Kedves nézőink, köszönjük, hogy velünk tartottak, találkozunk 2 hét múlva, legalábbis DTM ügyben. További kellemes vasárnap délutánt, viszontlátásra, viszonthallásra!